Karma, bazd meg. Jaj. És pizva előbb jó lesz. Így van, édesanyám, jól mondod. Már megint a Lux. Lux topozik, igen, mert agyhalott. Nekem mit nem kell csónát állítani, keci. Na, most diszkonnektelt a Tihamér. Hát már látszik, majdnem egy hete nem volt elindítva. Ez így nagyon jó, magunkra szellen, itt szopom a faszt egyedül, mert a szupportomnak szar a gépe. Gyere már vissza, bazd meg. Megjöttem, bazd meg. Hallod? Innentől már nyerünk innentől. A mamázás. Az, hogy nem kapok XP pusztot. Mert nem széjafkoltál annyit. Én nem szupportkart már fogok amúgy építeni, meg a szósat. Nem is baj. Szegény. Azt a kurva. Aatroxot megbasz a Banks-e. Érted? Egy Aatroxot egy Luxal. Hát, hogy ki miért kezdett el játszani? Azért, mert apám is, meg a nővérem is loloztak, aztán mondta apám, hogy kezdjek el vele játszani, ez tök jó. Na, mondom, ok. Igen, Varus main volt. Az ő volt, az meg szenvedett. Így van. Apámnak köszönhetően mentális betegségekkel szenvedek, nem vagyok sikeres az életben, mert a LOL elveszi az életkedvem és az életem. És a pénzem. Még valami. Betraumatizált apám egy játékkal a kurva életbe. Azóta nem győzi neki kifizetni, vagy mi a visszafizetni. Így van. Veszi neki a nagy drága játékokat, meg mindent. Ja, azt a idékukacot. Vigyázz, már itt a idék. Tudom. Ja, az meg is halt. Ja, az egész. Mi van beelvet? Itt egy Lux basszak, nem tudom, mit csináljak. Ja, neki már megvan az izéje. Bódosítamja. Nekem is. Nem rólad van mindig szó, Bence. Rendes a szívem megállt, geci. Kurva anyád. Azt a kurva. Hova tűntél, gyerek? Lejött? Jaj, hát én megdöglöttem. És kapja a support. Az tök jó, tök vicces lesz egyébként. Nagyon vicces lesz. Az jó lesz, hogy elugrok. Olyan jó lesz, hogy FF15. FF30 kész. Nem, 15 Gexi. Sőt, kiafkolok és FF9. Nem indítottam el a killer skin. De nem fog elindulni addig, mire elindul ez a Gexi fasz játék. Ledobott. Megtörtént az, amit én féltem, hogy meg fog történni. Mi van? Cheatnek érzékelte a LOL. Kiafkolok és FF9. És leestem Gold 2 meg. Igen! Igen! Nem baj, azért kapsz egy reportot is, meg nem Liverpool. Hallod? Nem, mert rám pikkel a Riot Games, ne reportolják egy. De akkor 5 perc, vagy mennyi? 1. Akkor baszd meg az 1 percet. Hallod Martin, ilyeneket légy szíves, ne küldjél, jó? Miért? Mert szájba ja. Saját bírilemre kommenteltem, baszd meg, de én caption-t akartam írni a faszomat. Baszd meg, gyerekek. Beálltam. Közérdekű közlemény. Történelmi pillanat. Ez a... Várjál, nem tudom kiszámolni. Mondjuk legyen a 90. nap az évben, most csak mondok valamit. 90. nap. Richard megint. Hol a kurva kutya? Baszd meg. Baszd meg. Az agyam... Jó, megvan. És nem találtam az Ustapali. Geci ignorálta a karakter fejét, baszd meg az agyam, érted? Szerrát. Utálok ellene játszani. Az ilyen Tihamér félék játszanak vele, bazd meg. Faszomra várunk, ilyenre várunk. Nem, 99%-ban vagyok. Faszkalap! Faszkalap. Faszkalap. Mesáp. Mindegy. Megmozdulhatok egyébként? Haha, puzi! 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 Ja, nincs megosztom, Gexi. Hát de basszomat, akkor ne üsd a minirokat, geci! Hú, várj. Használtál el olyat, ami benne van a játékban, azt a kurva Vivian. Hallod, ezt nem a szél hordta össze. Hát de szerintem meg kiafkoltak. Első level hetem volt, kutya. Na, hát ez meg kurva cringe, de mindegy. Overreaction. Clip that shit, mehet a live. Tudod mi a legjobb?
Na, Hogy ezt veszem. Csak szólok. let's go! Ezt szeretem, ezért jó élni. Látod, időbe kinyomta. Azt a kurva, milyen geci jó vagy, hihetetlen vagy. Le fog pingelni a jungle minket, mondom. Ó, betaláltál, mi a fasz? Igen. Nem tudom, mik ezek a random ideg összeomlások. De bazd meg, annyit verted a billentyűt, hogy még a lót is letálcázta. Hallod, mind a kettő. Mit docsoljak még, bazd meg? Nem tudom, mit balfaszkolok itt, amikor ward van rajta, na mindegy. Hallod, de most megnézem, de ha nem lesz vardolva, geci. És kaja. Bazd meg, érted? Megint egyszerre fognak, de fogd már meg, pofád! Gyertek, megcsináljunk valamit. Martin! Martin, mi a És bekás. Föladták, geci. Nem, már gyenge faszok. Nem a lányt honoráltam, geci. Nem, téged reportolnak az előző gémért. Kiafkult. Mozartnak a golyója a legjobbak, komolyan mondom. Én vagyok a sárkány, ribanc kutya. Kassan! Nekem egyébként azok a voice lányai tetszenek, amikor az anyjával pofázik és az anyja visszaszól, azok a kedvenc. Hát visszaszól, visszahörög. Mom behavior, geci. Ez ilyen napi egy karton cigi után visszaszól az anyja, érted? Azt a reakcióidőt, geci, anya! Martin tud. Martin megy, geci. Kurva! Mindegy, szar Aha, játék. igen, azt néztem én is. Ja. Mi? Szarjáték. Beálltam.